úgy indult harcba, rumba, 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 la. Oda gyűltünk mind a partra, rumba, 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 la. Éjjel átkeltünk a folyón, aj, cubano, aj, cubano. Éjjel átkeltünk a folyón, aj, cubano, aj, cubano. Menekülhet már Batiszta rumba. Vendégei, körünkben üdvözölhetjük a kubai nagykövetasszonyt, aki nemrégiben érkezett Magyarországra, nemrégiben akreditálta az itteni követségen a munkájának a megkérdését, és hamarosan átadom neki a szót, ő fog beszámolni arról, hogy mi a valós helyzet Kubában. Kuba rendkívül nehéz helyzetben van. 165 ország az ENSZ-ben arra szavazott, hogy azonnal szüntessék be a blokkádot Kuba ellen, és ennek ellenére az önjelölt és önhatalmú és önérdekűen cselekvő USA nem teszi ezt meg. Gyógyszer nem jut el Kubába, aggregátorokkal kell áramot csiholniuk, mert hogy megtiltják, hogy üzemanyag menjen Kubába, Venezuelából, de át fogom adni a szót a nagykövetőnek. Querida embajadora, estamos muy agradecidas que usted está en nuestro círculo y le doy la voz para usted, por favor. Kubai revolúció támogatását. Ustedes son compañeros, son hermanos en esta lucha dura por la paz. Önök társaink ebben a nehéz háborúban a békéért. Tenemos el deber, les agradezco la invitación porque tenemos el deber de informar a los amigos y al mundo de qué está pasando con Cuba. Köszönjük a meghívást, és kötelességünk az, hogy értesítjük barátainkat a Kubában történő szituációról. Y ustedes conocen que hace más de 60 años sufrimos, el pueblo sufre, el bloqueo de los Estados Unidos. Jól tudják, hogy több mint 60 éve Kubában már Kuba blokkád alatt van, embargó. Es el bloqueo ilegal y cruel más largo de la historia. Ez a történelem leghosszabb és legkegyetlenebb blokkádja. Podemos decir que el bloqueo es el impedimento más grande para el desarrollo de mi país. Mondhatjuk, hogy ez a legnagyobb akadálya annak, hogy Kuba fejlődni tudjon. El bloqueo se ha incrementado con la administración Trump a partir de la toma de posesión del presidente Trump en Estados Unidos. Trump elnökségével ez a blokkád, ez az embargó még súlyosabb lett. Y cuando digo incrementado es que ha tomado 235 medidas contra Cuba. 237 rendelkezést, új blokkádot vezetett be Trump Kuba ellen. Comenzó con presionar a los gobiernos donde existen brigadas médicas cubanas. Elkezdett nyomást gyakorolni a kubai kormányra. O sea, cada uno de los países donde hay médicos cubanos sirviendo a la población fueron enviados funcionarios de la administración de Estados Unidos a presionar a esos gobiernos para que eliminaran los acuerdos con el Estado cubano, con el gobierno de Cuba. A cada uno de los países que tienen brigadas médicas cubanas fueron enviados funcionarios del gobierno de los Estados Unidos a presionar para que cortaran los acuerdos. Tehát az összes országban, ahol vannak kubai orvosok, ezek az országok nyomás alatt voltak, az Egyesült Államok nyomást gyakorolt ezekre az országokra, hogy a Kuba ellen fellépjenek. Así lo hicieron en el Caribe, lo hicieron en África y inclusive fueron a Italia a exigirle a los alcaldes donde están los médicos cubanos que rompieran la relación con Cuba.
Tehát az összes országban, ahol vannak kubai orvosok és medikusok, azok nyomást arra voltak kényszerítve, hogy lépjenek fel Kuba ellen. A Karib térségről beszélünk, és Olaszországban és egyéb térségekben. Puedo decirles, por ejemplo, que varios países del Caribe pues finalmente se dieron a esas presiones y en América Central Guatemala también envió de regreso los médicos a Cuba. Több ország sem tudott ellenállni, például a Karib térség sem tudott ellenállni ennek a nyomásnak, és ez miatt visszaküldték az orvosokat Kubába. ¿Qué enviaron de vuelta a los médicos cubanos, el gobierno de Guatemala. Például, hogy Guatemalából is visszaküldték a kubai orvosokat Kubába. Y así otros países, pero Italia les dijo que no. És több ország is így tett, viszont Olaszország ennek a nyomásnak ellenállt, tehát azt mondta, hogy nem. Y quiero que entiendan que el hecho de que haya médicos, brigadas médicas cubanas en varios países es una entrada de divisas para Cuba, para la economía cubana, porque son profesionales de alto nivel preparados por los cuales paga el gobierno de un lugar determinado. Ez ekonomiai, gazdasági részen is használ Kubának az, hogy vannak külföldön orvosai, és mivel, hogy ezeket az orvosokat vissza akarják küldeni Kubába, ezért így gazdasági részen is Kuba vesz. El 29 de enero el presidente Trump firmó una orden ejecutiva que impide el acceso de petróleo o de cualquier combustible a Cuba. Január 29-én Trump aláírta azt a szerződést, hogy nem engedi be a Kubába üzemanyagot külföldről megküldetni. Siendo así que la afectación a la población, al pueblo es terrible. Hát ez nagyon megviseli a kubai népet, az üzemanyag, a kőolaj hiánya. Los hospitales funcionan sin electricidad, hay partos hechos a la luz del celular y en las escuelas y otros lugares públicos no hay electricidad, ni en las casas, por supuesto. Legjobban többek között a kórházak is szenvednek ez miatt, mivel nincs fény, és például a szüléseknél az orvosok arra kényszerülnek, hogy a telefonjaik vakujával világítsanak, és így vezéreljék le a szülést, vagy különböző orvosi beavatkozásokat. Sin embargo, el gobierno revolucionario de Cuba ni el pueblo se rinden, ninguno de los dos. Viszont a kubaiak nem adják fel ennek ellenére. Hay una política de instalación de parques solares y de celdas solares en todos los lugares que dan servicios públicos. Poco a poco se están instalando para no depender del petróleo. Fokozatosan több napelemet telepítenek, és akkor így próbálnak fényhez és energiához jutni. Es tecnología china, fundamentalmente, en la mayor escala, ¿no? Es tecnología china donada por China y también comprada a China. Főként ezek a napelemek Kínából származnak, amit Kínától vásároltak, vagy pedig Kína adományozta. Y cuando hablamos de afectación, quiere decir que los centros de trabajo tampoco tienen electricidad, las computadoras no tienen electricidad, las comunicaciones no tienen electricidad, el transporte no tiene combustible, o sea que todo está paralizado. Mivel az energia, az üzemanyag hiánya valójában mindent megállít, tehát a különböző irodák, a közlekedés és a mi egyéb befolyásolja, és nem működik, vagy korlátozottan működik csak. Y esto se trata de resistencia, porque ya hay cálculos que en el año 2035
vamos a tener una mucha menor dependencia del combustible y nos vamos a alumbrar mayoritariamente con celdas fotovoltaicas solares. 2025-re van egy olyan terv, hogy jobban lekapcsolódni az üzemanyagról, és a napenergiát kihasználni, hogy abból szerezni az energiát. Al no haber combustible, los vuelos de las aerolíneas internacionales han ido cesando sus vuelos a Cuba. Mivel nincs üzemanyag, ezért a légitársaságok sem indítanak járatokat, és így lecsökkent a turizmus is. Por lo tanto, no hay turismo. Y como no hay turismo, los hoteles están cerrando también buena parte de los hoteles. Mivel nincsenek turisták, ezért a hotelek is zárnak be fokozatosan. Por lo tanto, cada una, el gobierno de los Estados Unidos está afectando cada una de las actividades económicas que permiten vivir a Cuba. Az Egyesült Államok tehát így a beavatkozásával és a különböző embargóval, szankciókkal megnehezíti, vagy lehetetlenné teszi minden egyes az életnek minden egyes részét Kubában. En estos momentos hay 100.000 operaciones que no se han podido hacer en los hospitales. 100 000 operáció vagy műtét van a jelenlegi pillanatban, amiket nem tudtak végrehajtani. Hay personas que fallecen porque están conectadas a equipos que necesitan electricidad y en un momento determinado falla la electricidad. Sokan vannak a kórházakban, akik a gépekhez vannak kötve, és sokan ez miatt, mert nincs áram, és ezek a gépek leállnak, és ők viszont életüket vesztik. Es una política encaminada al genocidio del pueblo cubano. Egy genocidiumról van szó, hát igen, ez a lényege, hogy végül is hát egy embergyilkolásról van szó. Pero ustedes conocen Cuba hace muchos años, la mayoría de ustedes. A legtöbben önök közül már régen ismerik Kubát. Y ahí estamos. Y nos movemos en bicicleta o a pie y vamos a trabajar y realizamos trabajo voluntario para recoger la basura en las calles porque tampoco hay, lo que es un tema de salud grave, tampoco hay combustible para que los carros de basura recojan la basura. Az egyik legnagyobb probléma az is, hogy az utcák tele vannak szeméttel, hulladékkal, mivel az autók sem működnek, hogy ezeket a hulladékokat elszállítják, de hogy mi olyan, a kubaiak mi olyanok vagyunk, akik minden helyzetben megpróbáljuk megtalálni a kiutat, a megoldást. Hogyha kell, akkor biciklivel közlekedünk, vagy gyalog. Los viernes son los días de recoger la basura y salimos los diplomáticos del Ministerio de Relaciones Exteriores al lugar donde trabajamos a toda esa parte de la ciudad a ayudar a recoger la basura. Mi is, mint nagykövetek, vagy a nagykövetek is Kubában péntekenként kimennek az utcára, és felszedik ezeket a hulladékokat, a szemetet, eltávolítják, segítenek. Entonces lo que queremos decirles es que Cuba está firme. Solo un barco de petróleo ha entrado en estos casi 5 meses, 4 meses y algo de bloqueo petrolero a Cuba. Kőolajblokkád alatt csak egyetlen egy hajó érkezett be, tudott beérkezni Kubába. Barco ruso Egy orosz tankerhajó. enviado por el gobierno de Rusia. Orosz kormány, Oroszországtól küldve. Pero porque burló el bloqueo, porque otros barcos han venido y los han detenido ya cercanos a Cuba, o los amenazan y cambian el rumbo. Azért tudott ez a hajó beérkezni, mert kijátszották az embargót, általában összes hajót, amelyek be akarnak érkezni vagy kikötni, nem lehetséges. Pero la creatividad del cubano existe y ahora nosotros tenemos una producción de petróleo que es muy pesado
que nunca habíamos podido refinar y ahora ya vamos a empezar a refinar. Se buscó la forma de refinarlo con una tecnología hecha en Cuba. Kuba is rendelkezik kőolajjal, csak nagyon nehéz megművelni, de megtalálták vagy finomítani azt az olajat, de megtalálták azt a módját, vagy keresik annak a módját, és egyre közelebb járnak, hogy ők saját maguk tudják finomítani a kőolajat. Todos los días ese señor que está en la Casa Blanca dice algo distinto acerca de Cuba, amenaza. Ez az úr, aki most jelenleg a Fehérházban van, minden nap mond valamit Kubáról, fenyegeti. Dice, si no la tomamos por las buenas, vamos a tener que tomarlas por las malas. Ocuparemos Cuba. Hogy minden esetre megpróbál, vagy el akarják foglalni Kubát, jobb vagy rossz esetben is. Por lo tanto, nos estamos preparando también para la peor de las situaciones. Ezért mi a legrosszabb forgatókönyvre is fel vagyunk készülve. Hay una amenaza real de agresión a Cuba, agresión militar. Valódi fenyegetésről van szó, egy katonai beavatkozásról. En un mundo en que la guerra se hace todos los días y que hay muchas noticias, ¿no?, acerca del estrecho de Hormuz, del genocidio contra el pueblo palestino. En ese mundo Cuba no todos los días es noticia, pero está ahí y está sufriendo. Hogy a világban nagyon sok háborús hír van, például a Hormuz csatornának a helyzetéről, a Gázában történő helyzetről, és ezért többször Kuba el is veszik a hírek között, de viszont ez is egy jelentős hír. Hay un genocidio contra el pueblo libanés. A Líbiában is tömeggyilkosság történik. Líbanon. Entonces, creo que tenemos el deber, la responsabilidad de informar a nuestros amigos y a la población en general en Hungría de qué está sucediendo con Cuba y de recibir con mucha amistad la solidaridad que puedan darnos como siempre vamos. Ezért a mi kötelességünk az, hogy a kubai barátainkat értesítsük ezekről a hírekről, és hogy mi történik Kubában, akik mindig is szolidaritásukat mutatták Kuba felé. Y hablo de solidaridad fundamentalmente política, o sea, dar a conocer en qué situación estamos, recibir apoyo, dar a conocer declaraciones de solidaridad con el pueblo cubano, todas son muy bienvenidas. Ezért nagyon hálásak vagyunk minden szolidaritásért, amit az önök részéről kapunk, vagy a Kuba barátai, akik együtt éreznek és támogatják Kubát. Nagyon szükséges számunkra, hogy kiálljanak Kuba mellett. Es muy bonito para el pueblo cubano saber que hay personas fuera de Cuba que se preocupan por la situación y que manifiestan su apoyo. Nagyon jó tudni azt, hogy Kubának ennyi barátja van, akik nem Kubában élnek és kiállnak Kubáért. Por eso les agradecemos tanto que estén hoy aquí para escucharnos y siempre que haya un oído que quiera escucharnos, ahí vamos a estar. Les agradecemos mucho por eso. Y les reiteramos, Cuba no se rinde. Cuba está firme. Ezért akármikor, hogyha valaki, még csak hogyha egy ember is kíváncsi arra, hogy mi történik Kubában, akkor nagyon szívesen eljövünk és elmondjuk és értesítjük önöket a helyzetről, és egyről viszont tudom biztosítani önöket, hogy Kuba ki fog állni saját magáért. Gracias. Köszönjük szépen! A Marcz Károly Társaság nevében nagyon szépen köszönöm a diplomatának, hogy eljött, megtisztelte a
kis rendezvényünket jelenlétével. Mi a Marx Károly Társaságban, és azok a baloldali emberek, akik nem csak nevükben, hanem valóban baloldaliak, évek óta aggódva és figyelemmel kísérjük a kubai küzdelmeket, ennek a kis országnak a küzdelmét, amelyik mindmáig fenntartotta a szocializmus, a szocialista rendszert. Önmagában is nehézségekkel küzdenek, és mi, mind a Marx Károly Társaságban, mind baloldali körökben elítéljük a nemzetközi imperializmusnak azokat a törekvéseit, amelyik még megnehezítik Kuba küzdelmeit, Kuba fennmaradását. Elítéljük azokat a bűncselekménynek is beillő blokkád és szankciós politikát, amit jelenleg az Amerikai Egyesült Államok vezetése folytat, és követeljük, hogy záros határidőn belül hagyjon föl ezzel a terrorizmussal felérő politikájával. Felszólítok innen, mint a Marx Károly Társaság vezetője, felszólítok minden valóban baloldali érzelmi magyar embert, álljunk ki, emeljük fel a szavunkat az amerikai imperialista törekvések ellen, szabadságot, egyenlőséget Kubának. Köszönöm szépen! ¡Viva Cuba! ¡Viva! ¡Viva Cuba! Nosotros hemos trabajado muy duro por más de 6 décadas, más de 60 años, para construir una sociedad pacífica. Cuba no es amenaza para nadie, porque ahora uno de los argumentos que utiliza el gobierno de Estados Unidos es que Cuba es una amenaza para los Estados Unidos. Cuba no es una amenaza para nadie. Több mint 60 évtizeden át azon dolgoztunk, hogy Kubából egy békés államot építsünk, és azt szeretném hangsúlyozni, hogy Kuba senkire sem, nem veszélyes senkire, nem jelent veszélyt senki számára. El ejemplo de Cuba puede darle temor a algunas personas, a algunos gobiernos. Pueden sentirse amenazados por el ejemplo de Cuba, por la resistencia de Cuba, por la rebeldía de Cuba, por el decir no, nosotros no vamos a hacer lo que ustedes exigen. Eso puede hacer atemorizarse a algunos porque es un ejemplo de resistencia. Kuba példája az ellenállásról több mindenkinek fenyegetést vagy megijesztheti, veszélyt jelenthet, és ezért félnek is, hogy ilyen megtörténik. Pero no vamos a renunciar a nuestra historia. No vamos a renunciar a la bella historia de resistencia, de lucha por la independencia, por la soberanía de nuestro país. Y estoy segura que ustedes que tienen una cultura fuerte, bien enraizada y que están siempre orgullosos, ¿no?, de su historia de lucha también lo saben entender. Nem fogjuk feladni ezt a háborút, hogy az ellenállást, amit mindig is tanúsított Kuba, és önök nagyon jól tudják, hogy önök is, vagy mi is magyarok sokat harcoltunk a saját szabadságunkért, és mindig kiálltunk a saját elveinkért és szabadságunkért, és hogy mi kubaiak is pont ilyenek vagyunk, hogy ismernek is minket, hogy mi nem adjuk. Nos negamos al destino que tuvo Puerto Rico, que le han impuesto un idioma extranjero, que es obligatorio aprender el inglés, hablar el inglés. Nos negamos a ser parte de los Estados Unidos, no queremos ser parte de los Estados Unidos, no queremos ninguna de las alternativas que nos han
querido imponer de ser parte de los estados de Estados Unidos, de ser un estado asociado de los demás. Rechazamos todo eso, queremos conservar nuestra independencia, nuestra soberanía, es la riqueza más grande que tenemos, nuestra historia. Elutasítjuk azt, hogy olyan sorsra jussunk, mint Puerto Rico, hogy egy társult állammá vált, Amerika társult államává vált, és egy olyan nyelvet kényszerítettek rá, ami nem az övéké. Nem fogadunk el semmi alternatívát az Egyesült Államok részéről. Kuba mindig is önálló állam lesz, aki saját maga felé fog rendelkezni, és mindig is kiáll a szép történelméért. Muchas gracias.